Igen, annyira vicces volt, és utána... Na, hello, pancserek! Úgy látom, sikerült ma is nagyon közönségesen iskolába jönnötök. Ez a szemét pontró! Tulipán, nem heverted még ki a pindúros eset után a szégyenérzetedet? Azóta én teljesen más vagyok, Bella. Megváltoztam, és én most már jó vagyok. Lányok szerintem becsengettek. Ja, menjünk. Szilvia, olyan nehéz dolog ez a szerelem. Hát elhiszem, Bella. Nagyon nincs jó dolgod Bogyóval, meg ilyenek. És tudom, mit kéne tennem igazából, mert Bogyó tényleg nem is érdekli, hogy mi van velem, és abszolút nem érdekli. Halló, csajok! Dad! Mindig csak a hülye tulipánra fog fókuszálni, és én nem értem, hogy... Szilvi? Szilvi? Elnézést? Jaj, lányok, csinálni kéne valami kafát, nem gondoljátok? De ez a suli már annyira unalmas. Kafát. Igen, azt mondtuk. Azok tulipánék. Kérsz kutyakekszet? Köszönöm, nem. Utálom a kutyakekszet. Meg kell neki most mondanom, hogy mit érzek igazából. Nem halogathatom. Nem halogathatom tovább. Megyek, és elmondom neki. Ez miért beszél magába? Hello. Bogyó! Kutyák. Utálom a kutyákat. Tulipán, most vegyük kicsit komolyabbra a témát. Haj, Bogyó, mit akarsz megint komolykodni? Nem, hogy inkább velem komolykodna. Eljött hát az idő. Jó, bevallom. Már régóta el akartam neked mondani, de nem volt bátorságom. Tulipán, te csodás lány vagy, de az az igazság, hogy én igazából Valaki segítsen neki, meg fog fulladni! Ez most komoly. Bogyó, menj! Segíts, az Wolf, a haverod, menj! Segítség! Ez én nagy lelkű pasim. Jaj, Jani, olyan bizonytalan vagyok manapság. Miért? Ez a Bogyós, hogy annyira kikészít, teljesen faképnél hagyott, és összejött ezzel a tulipánnal. Komolyan mondom, hogy mi jobb benne, mint bennem. Kibírhatatlan nőszemély, elviselhetetlen, és egyszerű... Sziasztok! Bella! Hogy velünk lógsz? Hol vannak a barátnőid? Ez hosszú történet. De ti is a barátaim vagytok ám. Beyoncé! Aha. Sziasztok! Pajti! Hát szia!
Csak annyit szeretnék veletek közölni, hogy holnap este diszkó lesz. Na, sziasztok! Diszkó lesz! Ki kell választanom a megfelelő ruhát. Hát, én erről már tudtam. És holnap megyek is a fodrászhoz. Vagyis ma délután megyek is. Alig várom. Na vajon hol lehet már Sisi? Ja, már alig várom, hogy lássam, hogy néz ki a fodrász után. Szimba, te nem tudod, hogy mikor érkezik a Sisi? Mindjárt itt kéne legyen. Na császtok! Hogy festek? Érdekes. Valahonnan nagyon ismerős. Sisi, te miért vagy virág? Mi virág? Hát mondjuk az osztálytársunk virág? Nos, a nevem Virág. Bocsi, Virág. Nem ismerem. Hogy lehetséges az, hogy ennyire átváltoztatod az egész testedet? Hát te az előbb voltál 150 centi, most meg vagy 2 méter magas. Hát nálunk a fodrászszalonban ez így működik. Na mi Anna? Hát semmi, igazából élvezem, hogy itt lehetek ebben az új suliban. Hát olyan király, hogy a testvéremmel járok egy iskolában, nem? Pont ezt akartam mondani. Valami diszkó lesz, úgyhogy majd lehetnénk diszkózni nálam. És akkor csináljunk Niki, nem igazán hallom. És akkor elkezdünk sminkelni. Niki, nem hallok sem. Tudnál kicsit hangosabban? Egész diszkót. Kicsit hangosabban tudnál beszélni? Nem hallok sem! Flagma vagyok, igen. Az én stílusom ilyen. És a tiéd milyen? Jaj, bocsi kincsem. Neked olyan nincsen. Na Mázli, itt az idő, megtanuljunk énekelni. De miért? Fontos, hogy jó legyen a hangod. Na csináld utánam. La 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 la. La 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 la. Hát ez nem lesz jobb. Na majd én. Készen állsz? Wow. Ez csodálatos volt, Beyoncé! Kitty, döntésre jutottunk. Milyen döntésre? Mivel manapság kicsit furán viselkedtél, ezért le kell fokozzalak másodfokú barátnőre. Másodfokú barátnőre? Mint a másodfokú egyenlet? Mióta tudsz matekül? Látod, Kitty, ez a baj veled. Mindenhez suta vagy. Suta. Nem értesz semmit. Jó, most van itt az ideje. Tulipán, mondani szeretnék valamit. Konkrétan csak Bagyó! Most már el szeretném mondani, amit az előbb el akartam. Ja, hogy az... Mondd csak, hallgatlak. Bocsi, el is felejtettem. Nos, Tulipán, te egy nagyon szép lány vagy. Nagyon szeretlek úgy, ahogy vagy. Viszont én... Mi ez a füst? Igazából... Segítség, meneküljetek! Tűz van! Tűz van! Isten vagyok, meneküljünk! Gyertek lányok! Kicsik a lábaim! Víz! Ez most komoly? Úristen, eloltotta a tüzet! Eloltotta a tüzet! Nem kell kártérítést fizetni! Eloltotta a tüzet! Víz! Savannah, this is my pet.
and her name is Gigi. You have to give her back, and her name is Mimi. She chose me. Her name is Gigi. It's Mimi. Gigi! Come on, Mimi, come on! Gigi, come back here! Oh, Mázli, végre megvagy. Ha már mindenhol kereste... hello? And who are you? Úristen, ez Savvy és Brooke az LPS Popular-ből? A sulimban? What? Kicsodák? Úristen, akkora rajongótok vagyok. Imádom az LPS Popular. Oh, thank you, you're so kind. You're a fake LPS, Savannah. Well, apparently. Bella, ments meg! Akármennyire szeretnék itt fecsegni, az öcsémre szükségem van. Késed az órádról. Igen. Na menjünk. Gyere. Did she just take my pet? It wasn't our pet anyway. It was just a random kid. Her name is still Gigi! Most már elmondom neki. Lányok, kezdődött a terv. Tulipán, beszélnünk kell. Nézd, Bogyó, tudom, mit akarsz mondani. De ne aggódj, nem fogod ezt gondolni. Ugyanis most van egy tervem. Gyertek, lányok! Ne, Tulipán, fogalmat sincs, mit akarok mondani. Várj! Alig várom már a tehetségkutatót. Nagyon-nagyon jó lesz. Szia, Bella! Beszélhetnénk? Mit akarsz már megint, te padra? Tulipán! Nézd, ez az év arról szól, hogy jobb szeretnék lenni. Úgy gondolom, egy fiún nincs értelme veszekednünk. Bocsánatot szeretnék kérni. Segítség, valaki! Fogd be! Oh. Mit szólsz? Kibékülünk? Bogyót már megszerezted magadnak. A barátság ebből most elég legyen. Bogyó? Bogyó, most teszek jóvá mindent. Én nem és nem! Mindketten úgy teszem, mintha tudnátok én mit érzek és mit szeretnék. Tulipán, egész nap ezt akartam elmondani neked. Csodálatos lány vagy. Magabiztos, szép. De én igazából Bogyó, ki nem mond? Úristen, megtörténik? Igazából ki ne mond! Én igazából Bendébe vagyok szerelmes. Hogy mi? Nem csavar. Hé, ez biztos az én scriptem. Tessék! Igen, Tulipán. Ez az igazság. Hallottam a nevem. Bogyó. Bende, ments meg tőlük. Megmentelek. Vár ránk a Bende Banda klubja. Hey! Bejöhetsz. Na, erre nem számítottam. Bogyó, le vagyok nyűgözve. Víz. Hát, ez kellemetlen. De, mint mondtam, nem is volt értelme veszekednünk ezen a srácon. Ja. Egyezünk itt döntetlenben? Nyerni szeretek, de igazából nem látok más kiutat. Akkor szent a béke. Szent a béke. Hogy mi? Tulipáni, Bella is! Az kemény! Hát, úgy látom, ebben az iskolában senki sem maradt hetero. Ja. Elnézést. Na de Bella, úgy, mint egy hölgy. Oldalasan megy, mintha riszálna a seggét. Csak így áll meg szegény. Hát most ez van. Megmutassam magam! Nem értem, mit csinálok.
Ennek mi értelme volt? Mit akarsz már megint a pandra? Ez a sapka, ez tényleg mindig leesik. Sötét van! Már idekén! Nem tudom amúgy.